Fantasztikus eredményeket ért el az elmúlt időszakban az e-sport Szombathely csapata. FIFA versenyjátékosként még csak az első évét tölti az egyesületnél Kondákor Kevin, aki a nagyszobású hazai versenyen, a MOL Gamer kupán több mint 1000 versenyző közül végzett az első helyen. A Szombathelyi Egyesület játékosa nemrég nem csak városunkat, hanem Magyarországot is képviselte. Jordán Benedekkel 3 hétig részt vettek a népszerű focis játék a FIFA E-klub világbajnokságán. Az e-sport Szombathely versenyzője már a világ legjobb FIFA játékosai közé tartozik. A klub VB-n Jordán Benedekkel egy csapatba indultunk, ő PS-en, én Xboxon. Újoncként a 3. osztályba kezdtünk, és sikerült feljutnunk a 2. osztályba, ahol több profi játékos ellen mérethettük meg magunkat, és azt hiszem jól helytáltunk. Az egyéni eredményeimre kitérve úgy érzem, hogy ez az elmúlt egy hónap volt igazán áttörő. Sikerült 3-szor is a top 200-ba végeznem a világon. Februárban most a 38. vagyok. Az e-sport Szombathely másik zászlós hajója a Forma 1-es szakág. Wisnyowski Roland tavaly csatlakozott az egyesülethez, és most zárja első versenyszezonját. Az idényből már csak egy futam van hátra, de már biztosan ezüstérmet ünnepelhet a Magyar F1 ligában. Lehetett volna jobb is, azért az első helyen indult mindenki, meg nagyon sokáig úgy volt múlt hétvégéig, hogy azért csatában állunk így a Fertőszent Miklós játékosával, hogy miatt egy még az utolsó versenyében is akár ott dőljön el a bajnoki cím sorsa. Hát jó érzés, meg azért hosszú volt, 22 hétvége folyamatosan, itt nagyjából 26 versenyző volt ugye így a beugrós versenyzőkkel együtt, úgyhogy én örülök. Az e-sport Szombathely Egyesületének a tervek szerint egy akadémia formájában a nyártól saját otthona is lehet, ahol az igazolt játékosok profi körülmények között készülhetnek majd a versenyekre.